videóra. Ez van videó, vagy fénykép? Ja, már vesz. Tomboljátok, ez az. Gyerünk, metal. Road koncerten vagy. Gyerünk, ez az. Rögi. Tomboljuk. Justice papa. Majd holnap jót röhögünk ezzel. Éjjel a fesztivál. De várj, most lágyzene megy, most csápoljon. Nem, csak így, várjál. A zenére így. Várjál, így. Akinek ilyen barátom, minek ellenség. És tényleg oda ment a légy. Az, hogy jössz rá azon a fejét, lehet, hogy tényleg hányni fog. Hoppá, kezd felébredni, olyaj. Mit találtál otthon? Azt a kurva! Szia Lukás, jól van? Mi kell? Hogy ezt a videót majd küld át, jó? 8. Rájtötted? Nem tudom, hogy kell, úgyhogy... Nézd, még játszik. Pogó! Ide-oda is. Pogó! Látszik neked. Megkezd ébredezni. Na végre halljuk a hangodat is. Vámúcus! Mi a fejét az már megint ott fönt? Jó, Lukás, mosni kéne ám. Nem vakarni. Lassan ród lesz, be kéne mennünk. Még van 20 perc. A szopás folytson meg. Kurva! De mi van szállat? Jönne el most is kezdni. Állj már!
Hagyd már abba, hülye! Ilag, geci! Mit? Gyertek, nézzétek meg! Gyertek! Nem áll! Hagyd már abba, hülye! Hello! Nézzétek meg! Sziasztok meg! Milyen jó barátok! Barátom és integet! Ugye milyen jó barátok vagyunk? Lukás, azért vannak a jó barátok, hogy szívassanak, amikor berúgsz. Pontosan. Pózolj közel. Aha. Látod, Igen. de azért szeret engem simogatni, magát utálja. Látod, utálja magát. Ne bántsd magad, közel ne bántsd, de! Adjad, nézd, üti magát. Adjad ma abban, ne csapkod magadat, a kurva. Hülye gyerek. Te buzi. Az vagy. Kóze, sokat ittál. Meg dudágat össze, csúlya vagy, csúlya, fúj. Olyat csápoltál baszki a ezére. Mire? Itt pogostál a lágyzenére. Hívják. Józsi. Visszaadom, várj, csoportképet körbe. Ki a fa? Ki mondta be a hajamat, basz? Józsi néni. Azt mondom, Mi a fasz? A hajgumim. Ki a fasz mondta be a hajam? Nem vagyok ki. Olivér! Mi a basz van? Öljön meg a szopás! Kurva szárat. De bazd meg! Hol a hajgumim? Vagyis a befőttes gumim? Mi a faszom van, bazd meg? Mi a fasz idegeskezte állat? Mi a fasz kamerázol? Nem vagy te normális, bazd meg? Mi a faszom van te? De úgy ez várj, a szádban is volt, tényleg hova tett. Úgy néz ki ez a rüsszbeteg, mint valami csömölet indián. Nagyon csúnya van Mi a kurva? Hol a faszom van a kurva haj? Múlsolja, odafigyelj a kamerába, te ribanc! Mit tépkezte, rohadt kurva? Itt van kezedem, bazd meg, add ide! Mi? Látszólag nagyon ott van a kezemen, igen. Álljál már le! Nincs ott semmi is. Ne dudáljál! Ne dudálj! Te szemét! Ne dudáljál, hagyj!